aki visszanézte a performance-ot, láthatta, hogy volt benne egy kis jelenet, ahol felhívtam egy hölgyet az első sorból is, és a végén megcsókoltam, de mielőtt megcsókoltam, megkérdeztem tőle, hogy megcsókolhatom-e. Téveszmék elkerülése érdekében nem ismertem a lányt, illetve nem a barátnőm, nem beépített ember volt, csak egy szimpatikus lány volt az első sorból, és ez volt az előadásomnak az egyik koncepciója, hogy fel fogok hívni egy lányt, mert úgy gondolom, hogy ebben a díjban is megmutatkozik, abban is, hogy hányan jöttek a fellépésekre, hányan írtok nekem közösségi portálokon, hogy nagyon sok szeretetet kapok tőletek, és úgy gondoltuk, hogy valamilyen módon próbálom ezt meghálálni. Nyilván az interneten is rengeteg portálon visszaírok, próbálok mindenkinek választ adni, olyan infókat közölni, amivel többet megtudtok arról, hogy mikor, hova megyek, mit csinálok, és úgy gondoltam, hogy ez egy tök jó módja ahhoz, hogy még egy kicsit közelebb kerüljek az emberekhez, akik hallgatnak engem, és hát erre a hölgyre esett a választás. A műsor támogatója a Photoking Kft.